Na, akkor most gyorsan megmutatom, hogy hogyan is kell a softproofot előállítani az InDesign-on belül, úgyhogy bárki meg tudja nézni a KT-n belül, és könnyedén visszajelzést tudja nekünk adni, hogyha valahol hiba van, illetve hogy mi a hiba, véleményt tudjon nyilvánítani, és hogyha a hiba javításra került, azt mi is tudjuk jelezni. Mindez nagyon egyszerűen fog megtörténni, és tényleg gyorsan. Jelenleg most a 2011. decemberi számunkat látjuk betördelve, tehát ez az InDesign-on belül most így fest. Ugye mondanom se kell, hogy a legtöbbünknek nincs, vagy a legtöbbeknek nincsen InDesign-ja, és emiatt ugye nem tudják csak a PDF-et ellenőrizni, abba ha javítás van, akkor ugye az megint másképpen néz ki, mint hogyha egy online felületen történne az egész. És akkor egyből látja mindenki, hogyha van visszajelzés. Na nézzük, hogy hogyan is kell csinálni. Itt van a dokumentum, megmondjuk, hogy a CS Live gombnál szeretnénk készíteni egy review-t, amivel ugye ellenőriztetni kívánjuk az újságot. Tehát ha rámegyünk, hogy Create New Review, akkor bejön a Create New Review-nak a kérdő sora, adni kell neki egy nevet, valamint meg kell adni, milyen munkacsoportba kívánjuk lementeni. Én a KT-ba mentettem, ebben jelenleg még csak én vagyok tag, de bárkit hozzá lehet adni, szóval aki szeretné, az már is tud csatlakozni. Most nem okézom le, mert én ezt már feltöltöttem, de ha leokézom, akkor természetesen feltölti az aktuális dokumentumot, meg kell adni, hogy mettől meddig, tehát milyen terjedelemben, én minden oldalát feltöltöttem, hogy lehessen véleményezni. Ha ez megtörténik, akkor a CS Review panelen látjuk a dokumentumot, és azon belül pedig ugye az oldalakat, amiket feltöltöttünk. Ezeknek működik most a véleményezése, és view the current review online, de hát online meg lehet ezt tekinteni. Én már ezt megnyitottam. Íme. Rámegyek egy KT 2011 decemberre, és akkor betölti a dokumentumot, illetve hát az oldalakat. Most ugye itt a címlapot látjuk, itt van a legördülő menü fönt, tehát itt látható, hogy mennyi oldal, illetve oldalpár található itt, tehát ezért 17 oldal, de ez ne tévesszem meg senkit, így itt írja, hogy melyik oldalszámokat jeleníti meg, hogyha rákattintunk valamire, úgyhogy nézzük is meg mondjuk rögtön az első két oldalt, mondjuk hirdetés, impresszum, látszik, hogy 44%-os a nagyítás, de hát hogyha rámegyünk azért ez egész tisztességes nagyítást el lehet érni. Úgyhogy ezzel nem is lehet probléma. Jó, nézzük. A véleményezésnél ugye, amikor belépünk, és megnyitjuk ezt a dokumentumot, akkor saját felhasználóinkkal lépünk be. Itt látható, hogy kik azok, akik beléptek most például aktuálisan, és kik azok, akik már megnézték ezt a dokumentumot. Jelenleg csak én vagyok bent, és hát én vagyok az, aki ellenőrzi. Úgyhogy nézegetem is. Keresek valamit mondjuk, ami hiba, de nem feltétlenül, de mondjuk tök jó, mondjuk itt van egy ilyen, ebben a kis ablakban lehet egyébként draggelni, de hát itt lehet a kézzel arrébb húzogatni a dolgokat. Na például én most azt mondom, hogy ez itt nem tetszik, és azt mondom, hogy ezt nem lehet leszedni a képről. Elmentem, és a kommentek között megjelenik, föl is villan a pirossal a keret, hogy hát ezzel van itt ugye a probléma, és lehet is rá válaszolni, de hát mondhatok neki bármit, amit én gondolok, hogy persze, mondjuk, és akkor válaszoltam neki. Sőt, azt is lehet mondani, hogy be lehet kategorizálni, de hát én adhatok neki egy olyan zászlót, hogy nézd review, és akkor
Oké. Rendben. Nézzük tovább. Mondjuk teszem azt, a szövegben nem tetszik valami. Most nem fogom tudni megtalálni szerintem a szövegekbe a hibákat, hiszen az el kéne kezdenem olvasni, de teszem azt, valami nem tetszik egy szövegben. Ugye ezek jépekben vannak föltöltve eredetileg, de a szöveg az külön layeren van, és mondjuk ez a rész nekem nem tetszik. De ez csak így most tényleg hasonlítésszerűen mondtam valamit. Ez így megfelelő. Mondjuk, tessék, ezt bejelöltem, elmentem, és akkor tudom, hogy gyakorlatilag ezzel a szöveggel van probléma itt. Rendben van, én ezzel mondjuk végeztem, kész vannak a review-val, menjünk vissza akkor az InDesign-ba. Visszatérek az InDesign-ba, és látom, hogy összesen 3 komment érkezett, a kommenteket pedig itt van egy olyan, hogy show comments in layout. Erre rámegyek, és már is láthatóvá tettük még egyszer show comment, igen, és akkor megmondom, hogy ugorjunk oda. Itt van egy go to comment, és akkor, hogyha oda megyek a kommenthez, akkor itt láthatom, hogy ezzel van valami. És akkor azt mondja, ugye, hogy ezt akkor meg kell változtatni. Jó, akkor mondjuk én kijelölöm a képet, és azt mondom, hogy följebb kerül ez. És akkor kivágtam, tessék. És akkor, ha ez megtörtént, adhatok egy választ rá, azt mondom, hogy reply, azt mondom, hogy done, megcsinálva, save, és erre vissza fog jönni egy olyan zászló, és ez az online verzióban is ott lesz. Tehát, hogyha most visszamegyünk az online verzióba, akkor látni fogjuk, hogy ez már meg lett oldva azóta. Itt van. Tehát én válaszoltam. Vagy kész. Jó. Ugyanígy ugye látom végig, hogy mely oldalakon vannak kommentek, ha oda megyek, és azt mondom, hogy jó, akkor én erre vagyok kíváncsi. Kijelölöm a kommentet, megmondom, hogy ugorjunk oda, itt is, és akkor itt van, hogy a szerzői jogról, és akkor látom, hogy neki ezzel a problémája, akkor elolvasom, és azt mondom, hogy szerintem ez teljesen rendben van, ezzel nincsen probléma, és akkor visszajelzem, hogy reply, flag, és akkor az, hogy approved, tehát jóváhagyva. Elmentem, és akkor ez már ott is van, és mindenki látja, most már az online verzióban is, hogy ez itt teljesen korrekt, ez itt teljesen rendben van. Az online verzióhoz még annyit tennék hozzá, hogy igazából nem kell más, csak egy Adobe felhasználói, semmilyen elkötelezettség nem kell hozzá, semmi egyéb, ilyen külön extra dolog. Tényleg annyiról van csak szó, hogy egy Adobe felhasználónév kell. És már is lehet jóváhagyatni a szöveget, illetve a tördelést, bármit. Ha van hiba, tudjátok jelezni, egyből látják a tördelők, és tök jól működik az egész. Hát ennyit szerettem volna, ma legközelebb a olvasószerkesztőknek kedveskedünk, majd egy kis segítségül, hogy lehet olvasószerkeszteni InDesign-ba.